Sziasztok, ez itt a New Reckoning nevű játék, amit most véltem felfedezni Steamen, és hát meg is vettem, mert a képek azt mutatták, hogy ezt a játékot meg kell venni. Nos, hát egy első látásra ez egy... hát nem is tudom, hogy most micsoda tulajdonképpen. A grafika az jónak tűnik, tehát az nem tudom miért, de az valahogy kibaszott jónak tűnik. De komolyan jónak tűnik, tehát nézd, szerintem jó ez a grafika. Most nézd meg, hát szerintem kurva ez a grafika, na már most a gondok itt mással vannak, például Optionsbe bemegyek, az aim sensitivity egy kicsit lejjebb állítanám mondjuk 3-ra, és rámegyek az applira, abban a pillanatban visszáll 5-re, tehát itt mindent lehet állítani, csak az érzékenységet nem, így kénytelen voltam az egeren állítani. A grafika annyi, hogy tényleg jó a grafika, ha megnézitek, viszont az, hogy itt a HUD az ilyen kék, meg egy zöld csík, meg mit, itt is egy ilyen kék paint, olyan, mintha egy paintben oda lenne valami vágva, érted? Ez undorító. De úgy. Viszont maga a játék grafikája meg jó, de nem menjünk, nem tudom, nem játszottam vele még, első játékomat látjátok. Hát itt láttam, hogy a fejem átment a falon. Na jó, nem baj. Fegyverek vannak? Hát eddig is igazán egy fegyverem van. Mondom, ez a grafika szerintem jó. Bazd meg! Ennyi. Mi? Ennyi volt a töltényem, és most? És most? Most mi van? Most mi? És mit kell csinálni? Nem tudok más fegyvert. Na! Oké, van. Gyertek, rohadékok! De mi, a zombik nem is támadnak, csak itt vannak, vagy mi? Aztán, itt vannak problémák. Hát, ez meg mi? Mi? Úgy megy a HP-m lefele, hogy hozzám se ér, csak egyszerűen megy lefele a HP-m. Mi a rák ez a játék, gyerekek? Hát most feljöttem egy terembe, ide, ami full ugyanúgy néz ki, mint ahol itt elindultam. Csak egyel följebb van. Na, nem menjünk még följebb. Annyi töltenyem van már, mint a fene. Bazd meg, úgy megy lefele a HP-m, hogy hozzám se ér az ellenség. Ez valami, azt írták valami next generation játék. Hát lehet, hogy valakinek az, de hogy ez nem next generációs zombie shooter, az kurva élet. De a grafika nem is lenne rossz, csak a játék rossz. Néztem az értékeléseket Steamen, hát mindenki negatívot nyomott rá. De én már csak azért is megvettem, mert én ilyen vadállat vagyok. Megveszek minden szarjátékot. Bugzódik. De csak erre lehet menni. Gyertek, rohadékok! Anyád! Ez az, mozogjál, nem, hogy eltaláljanak! Most tesz mit rá, hogy már pofá lőttem tízszer. Mi nem lehet ezt a töltényt felvenni? Itt a töltény, és nem tudom felvenni. Lol. Mi az Isten ez? Figyeljétek! Geci! Nem lehet szétlőni. Nem lehet, átlövök rajta, nem hiszem el komolyan. Bagos kuronyát! Na végre! Nem lehet csak úgy lőni, bárhova nem lehet lőni. Futás! Nem tudok hova futni! Végem! Itt a vége a játéknak! Most ez mi volt? Úram Isten! Hagyd abba ezt a hangot! Jézusom, mi ez a hang, emberek? Azt a rohadt életbe! De jó! És úgy tölti vissza a játék, hogy
hogy minden zombi meg van halva. Csak éppen a töltény mindenhol fel lehet venni, tehát azt a télet. Ilyet sem basztam még, hát az játék ez valami eszméletlen. Nem, töltényt itt sem lehet felvenni. Nézd meg, ott a dög, és nem tudom kilőni, most milyen francot csinál. Nem, ott nem is tudok bemenni oda! Nem tudok bemenni oda, érted? Nem hal meg, hát most mi az, hogy nem hal meg? Na végre, dögölj már meg! Most nem tudok bemenni. Nem tudok ide bemenni. Öcsém, az kész. Ja, Next Generation Zombie Shooter, mi? Nagyon jó. Gugolni, nem is lehet gugolni ebbe a játékba. Ez hihetetlen, bazma. Hihetetlen. Ez valami bug van, nézd, a csövek is így a semmiben, tehát... Ez tuti valami bug. Most nézem, hiszen ez bugos, bazma. Lehet, hogy arra kellett volna tovább menni. Vagy mit tudom én, hát fogalmam nincsen. Na, megvan, mivel kell a lámpát kapcsolni, jó. Hát ez ennyi ez a játék, gyerekek. Hát ez hihetetlen. Fegyver is minden felelő, csak oda nem, ahol az élkereszt van. Nem tudok bemenni, de nem tudok egyszerűen bemenni. A bal oldalon lent az a térkép, na az megint egy halál. Ez valami... Úristen, komolyan mondom. Ennek végignyomom a billentyűt, hát talán valami értelmes gombot. Na. Nem. Tap-tap-tap... Mi a... Mindegy, új játékot kezdek. Na ott van, ilyen azt mondja, hogy... Flash restart game, left space jump shift run. Nincsen googolás. Nincsen googolás a játékban. Ja, de igen, ez megint ez a másik nagyszerű intrója a játéknak, amit nem lehet elhajtani, és ilyen furcsa bevillódzások vannak az egész, mintha grafikai hibás lenne. De ezt a nagy harcot nézzétek, tehát... Mondom, a grafika az úgy még jó is lenne. Úristen, ezek az animációk, jaj, Jézus Máriám! Igaz, az van írva a játékhoz, hogy korai hozzáférésű, tehát lehet, hogy igazából nincs is kész még a játék. Hú, milyen bagok voltak, láttad? Tehát lehet, hogy még nincs ám kész a játék, azt azért nem lehet tovább menni igazából. Én bevallom nektek őszintén, én nem engednék ilyen játékokat értékesíteni. Mert ez minden, csak nem olyan, amiért pénzt lehetne adni igazából. Mi ez a mentés tábla itt, vagy mi az Isten? Amúgy elvileg ez már Unreal Engine 4. Tehát ez már a legújabb motorja az Unreal-nak, és azért látszik. Tényleg mondom, a grafika az jó lenne, tehát abban nincsen probléma. Csak az animációk, a játékmenet, meg a többi sorlang, ami jön. Gyorsan töltény. Tehát ez igazából, hogyha kész lesz, és ki lesz javítva benne az összes létező bug, akkor még jó játék is lehet. De ez eddig egy szutyok, egy nulla. Tehát az, hogy az enemy csak nekem jön és fejjel előre csak így tol, az minden csak nem élvezhető játék. Ennél még az androidos játékok is kidolgozottabbak. Itt is csak úgy átmegyek a betonon. Gondolom akkor itt is, persze.
Hát arra jó, hogy a játék demonstrálja ezt az új engine-t, arra tökéletes, de másra nem. Nem lehet ajtókat csak nyitani, semmi. Jaj, elnézés, hát nem arra kell menni, de hülye vagyok, hát így már értem. Hát nem arra kell menni, na nézzük, mit csinálok. Szépen ide gyűltök, úgy, jaj, is kell. Én vagyok a bal fasz, hát nem arra kell menni, hanem erre kell menni. Ja. Így már mindjárt más a játék. Ja, de hogy ez csak egy átverés. Ez a zene is, annyira jó. 5 másodpercenként ismétlődik. Na, most jön a fő boss. Na, az a zombi már ütött is egyet, azt a fejlődik a játék. Töltény továbbra sem lehet felvenni, milyen. Itt se tudok át. Nem lehet felvenni a töltényt, de... Ennyi volt a töltényem, ennyi volt mindenem, innétől fogva vége a játéknak. Ott a töltény is nem tudok felvenni, kész. Fú, mit bugzódik, figyel! Azt arra tért, mit bugzódik az ödög. Hát ez valami röhely. Meg nem tudok vissza kimenni, mi? Kész. De, ki tudtam jönni, ez az. Ez kész, komolyan. Ennyi. Szíretlen. Mit csinál a szörny? Félelmetes, hogy így jön rám tüzes minden izé. Félelmetes lenne, csak... Gagyi, figyeld, figyeld. Az ember szarok komolyan. Ilyen. Nincs történy, ennyi a játék. Visszamegy a helyére. Gyerekek. Nevetséges. Ezért pénzt adtam ki. Na, hát menjél már valamerre, te tök alsó, bazd meg. Nem tudom. Saját hülyeségembe akartam, mert nem is tudtam, hogy itt fönn lehet akadni. Nézd meg. Nem tudok elmenni innen, egyszerre nem enged el. Ha nem a szörnyön meg, akkor beszorulok a platform. Ez újra ismétlődő zene, bazd meg. Zene, dobolás, vagy nem tudom mi. Nem tudok mit csinálni. Kész. Beszorultam ide. Na, végre az a pár faszán. Nem lehet átmenni itt. Hova hagyom, hogy megöljön, másra nem jó ez a játék. Úristen, ez a hang! Mi ez az X itt? Mi ez az X? A grafika az jó lesz gyerekek igazából, tehát nem az a baj. Azzal, hogy a játék egy nagy hulladék, azzal van a baj. És halál! Őristen, ez a hang! Nyírt!
Hát gyere te buzi, gyere. Most már megdög lesz. Hogy bugzódik, figyel. Hát igen, ez... Az a játék az ennyi. Hát ezt tudtam volna, hogy ez még csak egy ilyen no, semmilyen lófaszra való verzió. Tuti nem veszem meg, hát ez ennyi. Ennyi a játék, gyerekek. Na, most így lémítom egy kicsit. Nem mondjam erről a dologról a véleményemet. Ez a legundorítóbb dolog az, amikor olyanért pénzt kérnek, ami igazából be sincs fejezve, tehát. Oké, fel van tüntetve, hogy még korai hozzáférésű játék, meg beta verzió, meg csak saját felelőssége vednek, meg minden. De ez akkor is szánalmas, hogy ez lett a világból. Tehát régen nem volt ilyen, hogy ilyen beta játékot vettél, meg mit tudom én. A bétára ingyen lehetett csatlakozni, ingyen lehetett kipróbálni a nagy többségét. És most mit kapunk? Beta meg alfa verziós játékokat, mint a DayZ, érted, ahol még azt sincs kidolgozva, hogy a falon ne menjen át az NPC, vagy a zombi, vagy akármi. Tiszta röhely, komolyan mondom. És nem kevés pénz, valamelyikért 40-50 eurót elkérnek. Jó, ez 10 euró volt, érted, az ember megveszem, látja a képeket, hú, milyen fasz, mit tudom én. Nem néztem bele gameplayt, igazatok van, az én hibám, de ezt be kellett mutatnom akkor is így most, hogy most mi. Tehát vigyázzatok, hogy mit vesztek, mert a képek, a videók néha olyan átbaszók tudnak lenni, hogy hihetet. Látod, a grafika, mondom, jó lesz. Még nem is lesz rossz így a hangulat sem majd, ha kész lesz, meg mit tudom én. Csak hát az animációk, az AI, hogy gyökér, meg hát nincs befejezve még a játék. Tehát majd, ha egyszer kész lesz ez a normálisan, teljes verzióban, a polcra lehet tenni, akkor azt mondom, jó játék lesz, de így bazd meg, egy eurót nem adtam volna érte, ha tudom, hogy ez csak egy ilyen fél játék, hogy csak eddig lehet benne menni. Há, nevetséges, hová fajult ez a világ, bazd meg. Régen nem tudtál beta játékot venni, most meg nézd meg, csak beta játékokat lehet majd lassan Steamen venni. Meg alfa verzió, meg korai hozzáférés, meg az Isten tudja. Nevetséges. Komolyan mondom, nevetséges. Sziasztok.